Sziasztok, köszöntelek benneteket! Ma 2025. február 26-a van. Egy nagyon-nagyon száraz időszak van mögöttünk, és még nem is igazán látjuk a végét. Most is szemerkél itt az eső nálunk Zalában. Már november vége óta egy nagyon-nagyon kevés eső van, ilyen 10-15 mm néha, de a februárban eddig csak 2 mm volt, januárban egy 20 körül, decemberben is ilyen 8, úgyhogy száraz időszakunk van. Itt állok nagymamám kertjében, ahol tőlem ebbe az irányba a hagyományos művelési mód még mindig él, és ez szerint gazdálkodunk, tehát szántunk, kapálunk, forgatunk mindent ész nélkül, mert hát így szoktuk. És akkor itt a másik oldalon meg látjátok, ugyanúgy szántóföld volt, és le lett takarva. Már 3 éve ásásmentesen itt a haszonkerti résznek itt az aprólékát termesszük. Sárgarépa, paradicsom, paprika, petrezselyem, stb. Retek, hagymák, mindenféle ilyen finomság, és már most lesz a harmadik szezonja, hogy itt nem ásunk, nem kapálunk, mindig takarjuk a talajt. Tavaly hozottunk ide egy 5 cm vastag komposztréteget mindenhova, és azóta is folyamatosan takarjuk ugye a talajt. Most is szalmaréteg van, alatta sok-sok falevél itt a fákról, ami lehullott. És ugye most egy jó 3,5 hónapja tartó asszályba végén vagyunk, ma már remélem megjön az eső. És gondoltam, nézzünk egy ásáspróbát, hogy hogyan is áll a talajok rétegének felső nedvességtartalma. Akkor nézzük is ezt az ásáspróbát itt a zalai agyagon, ami már hosszú ideje nagyon kevés mennyiségű vizet kapott. Nagyon jól össze van állva, de azért a felső kb. 10 centi alatt azért vizesnek tűnik. Úgyhogy azért vizes maradt, ugye az agyag az tartja a nedvességet, de ezzel a szántással azért azt elérjük mindig, hogy rengeteg nedvesség párolog el úgy, ahogy nem szerencsés. Úgy szerencsés, ha elpárologtatjuk, hogy a talajban lévő növények párologtatják csak el a nedvességet. Akkor jövök ide a szalmával fedett komposztos részbe, ahol így látjátok, félrehúzom a szalmát, és már is barna, sokkal sötétebb föld van, illetve itt már a teteje is teljesen vizes, és ilyen jó kis morzsalékos, így is morzsalékos, hogy nincs szántva, nincs kapálva, sőt minden itt, és látjátok is a réteget, hogy azért már egy jó 8 centi vastagon, ilyen jóval komposztosabb, humuszosabb, barnább, tehát itt élt növényeket sem húzzuk ki, hanem elvágjuk többen, ide visszafektetjük, a gyökerüket nem szedjük ki, azok is ugye támogatják a gazdagodó talaj életet. És még hogy tudjuk ezt a lebomlást gyorsítani? Huminsavval kell ilyen lombtrágyaként kiutatni ezt a leonardit létekből származó ilyen növényi szerves tápot, gyorsítja a lebomlást, talajéletkondicionáló, illetve elősegíti a növények egészségesebb és tápanyagban gazdagabb fejlődését. Itt pedig ide telepített őszi vetésű fokhagymát mutatok, hogy milyen jól már kikelt, és itt is csak félrehúztuk picit a talajt, ugye itt is beletúrok, látjátok, ilyen könnyen bele lehet nyúlni, anélkül, hogy szántottuk volna, fölástuk volna ősszel, úgyhogy a talajt csak pihenni kell hagyni. Persze ezért ez évek kérdése, hogy ez a módszer úgymond beteljesítse a hozzáfűzött reményeket, de hosszú távon ez a megoldás a változó klímára, illetve arra, hogy egészséges, vegyszermentes, permetszermentes haszonnövényeket hozzunk létre.